Sziasztok! Itt vagyunk egy új videóval, és ma a Kolodordájjal fogunk játszani. Ennek szerintem úgy váljunk szét. Én Ádám, itt van Ádám. Vagy itt van Ádám is. És akkor igen, ahogy Ádám mondta, a Kolodordáj. Nekem itt jön a szörny. Nekem is. Szia! Sanyi bácsi. Nem hívom azt, hogy a Sanyi bácsi. De ez... Mindjárt el is megy. Ilyenkor még kell várni, mert meghal téged. Elvileg. Megöl. Én itt mozgok. Mimi-e. Cappuccino. Gyorsan, siess! Hol vagy? Én ott a másik oldalán a pirosnak. Jó, most én meg... Vaj. Jaj. Van ez színem. Itt vagyok. Plusz egy élet, ó, akkor én Vétok. szívvel, lélekkel. Anyám! Meghaltam. De nem tudom mi. Jöjjátok meg különben, gyors leszek tőle? Igen, gyors leszek Jó, tőle. most nincsen színem. Vagy de, nem tudom. 14 perc. Miért vagyok szürke? Mindegy. Itt van egy ecset. Csak elmondom, hogy piros vagyok, csak meghaltam. Itt egy ecset. Én megtaláltam. Sokat nem veszítek, hogyha meghalok. Na, akkor Én a szörny. írjátok meg amúgy majd kommentbe, hogy mivel játszunk még. Igen, és hogyha tetszik a videó, akkor iratkozzatok fel mind a kettőnk csatornájára, és lájkoljátok a videót. Ezen elsőre tudtok nekem segíteni. Igen, én futok. Nagyon futok. Vagy ott a szörny. Ott az ecset. Én is ott voltam. Szóval itt van Eva. Szóval nem tudték. Itt vagy. Szia. Itt van Áron. Itt a szörny, várjál. Ja, igen, látom. Ami nagyon szép. Már mondtam szerintem, hogy ezt nem fogjuk. Ez Robux. Nekem Nekem most jelenleg nincsen Robuxom, mert elköltöttem. De majd veszek. Ide. Majd veszünk. Vagyunk. Beleálltam a fejedbe, jó? És Jézusom, azt hiszem, hogy meghalok. Hú, de sokat kell itt kempelni. Luka ott az elején is. Jó, én itt megyek. Toká, voká. Én megyek. Nem félek, hogy meghalok. Tudom, is egyszer meghatál, tudod milyen. Ott Ott volt a piros, remélem, hogy láttátok, vagy megpróbálok úgy belezumolni. Hát nem Itt a piros. egy kicsit. Nekem piros vagy, szóval nem kell félni. De itt volt a piros. Ádám, esküszöm, itt volt a piros. Az a narancssárga. De nem. Tudod, hogy ecset? Ott volt a narancssárga is, de ott volt a piros is. Játsza ecsetünk van a 13-ot, 11 Én kell. kijöttem. Ott a piros. De az narancs. Nem piros. Yeah. Írjátok meg kommentbe. Az piros. Én megyek. Ez amúgy móka, vagy móka? Nem az a nézek. Miért nem kapok? Hova kell a kulcskát? Csavarnyúzó. Ez most nagyon nehéz lesz. A csavarnyúzó. Ez nagyon nehéz lesz. No way. Ugye ez nagyon... De miért? Miért kell elvenni a színt? Amúgy ilyenkor futni kell. Jó, én itt vagyok valamilyen helyen. Jó, ne! Fel. Jó. Én itt is vagyok. És nem tudom, hogy amúgy merre
Én eltévedtem. Ahogy Oh my- szokás. Úgy eltévedtem, ahogy szokás. Értok? Itt vagyok, ahol voltam. Zsák utca. Merre menjünk? Nem tudom, most ugyanott vagyok, ahol Menjünk voltam. erre. Itt narancs. Mi már játékon kívül, mármint videón kívül, miatt már majdnem kivittük, az utolsó színnél meghaltunk. Ádám, te flyolsz? De meghalok. Ecset? Hát, Van szükség. szép zon. Ja. Hol? Akkor itt most ilyenek. Menjünk a másik oldalra. Igen, azt is el kell mondanunk, hogy a másik oldalra is lehet menni. Nem sokan tudják. Te piros vagy. Tényleg. Azt hogy? Azt hogy? Na mindegy. Na te meghaltál. Nem. Megnézem, beállok. Ott! Ez engem elkap. Ádám, ott a csavarhúzós rész. Majd. Én ezt úgy utáltam, hogy én egyszer kiléptem. Jó, én megtaláltam a csavarhúzós rész. Jó, ez a parkűr. Mint videón kívül én itt 55-ször leestem, úgy, mint most. Ugye megyek. Ám de te ott hogy? Ja. Akkor szerintem itt lesz vége a videónak. Nem. Én ezt kiviszem. Nyugodtan tekerjetek bele a videóba. Igen, én ezt lehet. Egy vágás is jövő. De Na itt is vagyok, átjöttem. Ádám már elindult. Áramnak 20 év volt átmenni. Igen, kb. Olyan 50 Én nézőim kb. Látták a szenvedését. Itt hogy menjek ki? És szerintem ilyen 14 perc múlva vagy videót, vagy 14 perckor. Hát igen. Ne? Jó, majdnem elkapott. Most már nekem is megvan a narancssárga, mivel itt mindjárt elindulok csak. Itt van kulcs. Mi kulcs? Ja vagyok ma. Ecset. Jó, 7 kell. Most számolom. jó. Kicsit lokkolok. Jaj. Az piros. És te erre jön? Szép zon. Jó, 15%. Már jön. Itt van Éva. Évike? Éva. Évike. Hallod, jön, nagyon jön. Ezt a terméket itt látjátok. Ádám, Meg tudjátok venni ingyenesen. Ádám, akkor 14 percnél leáll. Az mi az? A tetőn ott... Jött egy ötlet. Itt amúgy látjátok a... Belső kinézetből fogom. Ilyen amúgy. Egy csaj fejembe. Hú! Amúgy nekünk... Igen, Itt hogy voltam? most. Ádám, emlékszel? Én már mutattam neked a narancssárgát. Azt hol volt? Nem tudom. Valami kell? Ne! Akkor nem beszélem közel. De megijedtem, hogy elkap. Hátok itt volt. Ám, de figyelj az időre, jó? 14. Itt van a narancs! Jó van, szerencsés, hát én mindjárt. Jó, én a sárgát találtam meg, nem a narancssárgát. Jó, nekem kell. Sárga. Az hol van? Ezt akarom tudni. Ádám, te tudom, hogy hol voltál. Megvan. Ádám, hol a narancs? Valód erre felé, itt arra, hogy mi? Merre? Itt erre. Hát nekem az zöld az a szín.
Igen, mert nekem nem váltott. Amerre a szörny van, Arra? De valahol arra, igen, jól emlékszek. Igen, valahol ott. ne jön. Na, és De menjen már el a szörny. Még nem oldul meg. Jó, még ne. Ó, már látsz. De erről is. Ott a sárga amúgy. Hol? Ott. Narancsárgályat, sárgát mondtál nekem. De hol? Jó, inkább nem mondom meg. Mese. Mese. Szia. Te innen jöttél? De... Említ engem, szó szerint engem te félrevezet. Na, A narancs. ezt utálom, ezt a részt. Hanem, de hol a narancs? Sárga. Jobban utálom, mint a parkőr. Na szóval. Ez mi volt? Akkor szerintem én itt elvesztem a labirintus. Jó, megvan a narancs, megvan a narancs. Ez jó. Jó, sárga megvan. Jó, megyek. Hol van amúgy sárga fal? Itt nézelődök amúgy közben. Van. Oda kell eljutni, hát nem is. Piros, narancs, De sárga. A sárga után jön a zöld, és ott volt zöld. Már voltam. Féltek, és akkor ott is van. De abból nagyon kevés van. Júj! De hol? Meghalok. Na akkor, sziasztok, akkor majd Igen. akkor jövünk a part 2-vel. Szia. Ádám voltam, és itt volt velem Ádám, sziasztok. Áron. Vagy Áron. Én Áron voltam, itt volt velem Ádám, akkor sziasztok!